Az egyik előző videóban már beszéltünk arról, hogy a Zara megújította a teljes párfüm divízióját, teljesen új köntösbe kerültek a párfümök, új lett a dizájnja a párfümös üvegeknek, és a megújulás után most kijött egy teljesen új kollekcióval, és ez nem más, mint a Shade Off kollekció, ami 5 darabból áll. A mai videóban ezt az 5 párfümöt fogjuk górcső alá venni. Ha te is párfüm imádó vagy, akkor mindenképp tarts velem! Az első dolog, amit észrevettem ebben a kollekcióban, hogy gyönyörű. Hát olyan gyönyörűek az üvegek, hogy tényleg bármelyik nis párfüm megirigyelhetné a kis kerek kupakocskával, a kis finoman metszett átlátszó üvecskékkel, szóval tényleg a dizájn maga az nagyon-nagyon vonzó, úgyhogy rögtön borzasztó kíváncsi lettem, hogy milyen a belbecs, vajon az is olyan jó, mint a külcsíny. Úgyhogy meg is vettem a Discovery szettet, hogy mindegyiket le tudjam nektek tesztelni, és tudjak róla beszélni. Ezt megmondom előre, hogy azért a boltban már kifújkáltam a nagy párfümökből magamra, hogy ezt ott első kézből le tudjam tesztelni, és nagyon érdekes, hogy amikor a nagy üvegekből fújtam magamra, azok sokkal-sokkal tartósabbak voltak, mint ezek a kis icurka-picurka Discovery parfümök. Ja, most erről jut eszembe, hogy az egyik nem is kommentel, valaki üzenetben írta nekem, hogy nagyon vicces az, hogy én párfümnek mondom a párfümöt, mikor ugye a magyarba parfümnek kell ejteni. És egyébként ez nagyon így szöget ütött a fejembe, hogy most ez tényleg én ennyire hülye vagyok, hogy én párfümnek mondom, mikor az parfüm. Nem tudom, és így meginterjú voltam a közelembe levőket, családtagokat, barátokat, és totál megosztó, tehát van, aki azt mondja, hogy párfüm, van, aki azt mondja, hogy parfüm. Nektek mi a véleményetek? Ti hogy mondjátok? Tényleg ennyire zavaró, hogyha azt mondom, hogy párfüm, hogy ez megér egy üzenet elküldését? Na mindegy, én párfümnek mondom, úgyhogy sajnos ez van, ezt most nem tudok már erre is figyelni, amikor videót csinálok, hogy parfümnek mondjam. Én nekem a párfüm az párfüm, egyébként parfumnak kellene mondani, angolul perfume-nak kellene mondani, szóval nagyon sok nyelven mondják, nagyon sokféleképpen. Én most akkor egy ilyen vidékies tájszólással fogom mondani azt, hogy párfüm, oké? Szóval csak, hogy tisztázzuk ezt a kérdést, párfüm. Na de hol is tartottam, itt most teljesen kimentem a képből. Elfelejtettem, mit akartam mondani. Szóval írtó jó a dizájnja, szerintem nagyon-nagyon jól néz ki, és nagyon ígéretesnek tűnt. Hát nyilvánvalóan én ezeket már leteszteltem, most már lassan egy hete tesztelgetem, úgyhogy el tudom mondani nektek a beszámolómat. Annyit azért elmondok, hogy ezt az üveget már nem is lehet visszazárni, szóval azért annyira mégsem jó minőségű, mert ez nem mágneses, hanem ilyen kis, tehát egy kis dugócska van rajta gyakorlatilag, de mivel olyan kis gyenge műanyag, ezért, hogy megpróbáltam összenyomni, már is eldeformálódott, úgyhogy ezt az üveget már nem is tudom visszazárni, még a többit az simán, szóval ez egy kis... Látjátok? Így vissza kéne pattannia. Na mindegy, de ez semmit nem vesz el abból, hogy ez mennyire gyönyörűen néz ki. Írtó cuki, van egy ilyen nagyon elegáns luxus feelingje. Bocs, hogy félbeszakítom itt a szaglászást, de lehet, hogy először jársz ezen a csatornán, és nem ismersz még engem, úgyhogy gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom. Svédország legnagyobb sminkiskolájának vagyok a vezető sminktanára. Ezen felül egyébként okleveles illatszakértő is vagyok, úgyhogy ebben a témában is számíthatsz rám a parfümök terén. Ezen a csatornán egyébként sminkkel, divattal, stílussal kapcsolatos videókat találhatsz meg, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor ne is habozz, hanem gyorsan iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, mert nagyon sok klassz új videóval készülök. Kövess bátran az összes social media felületemen, csatlakozz a Facebook csoportunkhoz, illetve látogass el a blogomra, a boldal.com-ra, mert ott is nagyon klassz blogposztokat, cikkeket olvashatsz a divattal, sminkkel, párfümökkel kapcsolatban, úgyhogy oda is érdemes ellátogatnod. Köszönöm! Na de kezdjük is el a párfümökkel. Az első az a Shade of Nostalgia,
vagyis nosztalgia árnyalata, így lehetne lefordítani, és ez keltette fel először a figyelmemet, mert én nagyon szeretem a nosztalgikus párfümöket. Hát ez nem egészen az, mint amire számítottam a nevéből ítélkezve. Én azt hittem, hogy valami picit ilyen 90-es évekre emlékeztető illat lesz, hiszen most nagyon nagy nosztalgiája van a 90-es éveknek, de nem, ez nem olyan. Ez egy viszonylag egyszerű felépítésű párfüm. A fejjegye az kiwi, a középjegye magnólia, és az alapjegye pedig cédrus. Szóval egy viszonylag egyszerűen felépített párfüm. És az illata is ilyen, semmi komplikált nincs benne. Tényleg egy viszonylag ártalmatlan, nagyon jól viselhető az irodában, tényleg egy ilyen, hát hogy mondjam, semmi extra párfüm, de mégis van benne valami. Nekem van egy ilyen gyöngyvirág feelingje, bár gyöngyvirág egyáltalán nincs benne, de mégis van egy gyöngyvirág feelingem tőle. Van benne egy pici citrusosság, de nem úgy, mint egy citromos vagy egy narancsos párfüm. Ugye ez a kiwi adja ezt a pici citrusosságot, egy pici ilyen savasságot neki, de alapvetően egy nagyon édes párfüm. És az az érdekes, hogy ahogy megszagoltam, a nagymamám párfümje jutott róla eszembe, nem tudom, hogy emlékeztek erre, az 4711, vagy valami ilyesmi szám volt a neve. A nagymamám imádta ezt a párfümöt, ez egy kölni víz, nem is párfüm, ez egy kölni víz volt, és akkoriban ez egy nagyon-nagyon menő, exkluzív illatnak számított, és abszolút arra emlékeztet, nem sok köze van hozzá, tehát talán csak ebbe a frissességében emlékeztet rá, mert abban volt levendula is, meg citrusok, nem emlékszem pontosan. Ez inkább egy ilyen újrafejlesztett verziója, mert azért annak van egy picit ilyen idős hölgy illata, hát most ezt nem tudom, hogy mennyire hangzik jól, de nekem van egy ilyen feelingje, de ennek nincs, de mégis arra a párfümre emlékeztet engem teljes mértékben, úgyhogy abszolút a nagymamám jutott eszembe erről a párfümről. Egy ilyen tiszta, könnyed illat, tényleg nem egy tolakodó illat egyáltalán. Virágos, gyümölcsös, eléggé édeskés illat, de egy nagyon friss illat, és inkább kölni víznek mondanám ezt, mint párfümnek, mert nagyon-nagyon rövid ideig tart a bőrön, sajnos, pedig én örülnék neki, hogyha egy kicsit tartósabb lenne, mert én néha szeretem az ilyen egyszerű illatokat. Nem akarok mindig egy ilyen vabum diva illatú lenni, én nagyon szeretem ezeket a picit gyengédebb, picit puhább illatokat, és tök szuper lenne, hogy egy kicsit tartósabb lenne, de még éjszakára sem éri meg magadra fújni, mert nem sokan hordanak éjszaka parfümöt alváshoz, de én nagyon szeretem, hogyha éjszaka is van egy ilyen kis pihepuha, körbeölelő illatom, de ebből szinte 1 óra múlva már semmit nem lehet érezni. Sajnálom nagyon, mert egyébként egy isteni illat. De hát ez van. És most jöjjön a bujaság illata. Shade of Lust. Ez a következő, és ez egy nagyon-nagyon érdekes illat. Egy nagyon-nagyon édes, ez is egy viszonylag egyszerű felépítésű. A fejillata barack, a szívillata narancsvirág, és az alapillat pedig pézsma. Szóval nem bonyolult. És ahogy most ebből kiteszek egy icipicit a kezemre, és hát rögtön lehet érezni a narancsot és a barackot nagyon-nagyon erőteljesen. Nagyon finom illat egyébként, egy picit hasonlít a Marlinak a Valhalla párfümjéhez. Azt mondom, hogy hasonlít, abszolút nem dupe, de hasonlít hozzá. Egy ilyen nagyon finom, édes, nagyon nőies illat, ez sem túl komplikált. Nem egy orbaverő illat ez sem, tehát nem túlságosan erős, de viszonylag hosszabban tartó, mindenképpen összehasonlítva az előzővel, ez egy sokkal tovább tartó illat, de ezt sem mondanám egy ilyen nagyon-nagyon erőteljes, dívás illatnak. Egy nagyon kis finom, visszafogott, de kellemes párfüm mindenképpen.
akik szeretik ezt a picit gyümölcsösebb, virágosabb illatot, az mindenképpen érdemes kipróbálni. Mindenképpen egy nagyon kellemes, édeskés illat, egy ilyen nagyon friss, tavaszi illatnak mondanám inkább. Egyáltalán nem tartom erősnek, és hát hosszantartósága sem olyan, mint amilyennek én szeretném. Tehát én szeretném, hogy egy parfüm az hosszabban tartó legyen ennél. Nyilvánvalóan lehet újra fújni magadat, de hát mit mondjak, szóval azért nem vagyok elájulva tőle. Egy kellemes illat, de egyáltalán nem olyan, mint például mi volt a legutolsó illat, a Moonlight Whisper, hát azt megszagoltam, és hanyatt testem tőle, az maga a tökéletes parfüm számomra, erős, hosszantartó, isteni, tehát az ilyen mennyország illat, de ez hát finom, klassz illat, de nekem nem esett le a bugyimtől. Egyébként az egyik kedves kommentelő írta, hogy kipróbáltam-e már a Moonlight Whisper Intense parfümöt, és nem is tudtam, hogy van ilyen, úgyhogy gyorsan el is rohantam a Zarába, és kipróbáltam, és úristen, isteni. Úgyhogy, ha még nem vettetek Moonlight Whispert, akkor ne a Moonlight Whispert vegyétek meg, hanem az Intense verzióját, mert az még jobb, mint az eredeti. Nagyon-nagyon finom illata van, brutál sokáig tart, egy igazi krémes, pisztáciás, isteni illat, úgyhogy azt mindenképpen érdemes kipróbálni. Na, most jön a Nirvana árnyalata, Shade of Nirvana, és ez egy nagyon érdekes illat. Nekem ez kifejezetten tetszik. Ez is egy ilyen nagyon friss, zöldes illat. A nyitó illata az gyömbér és eukaliptusz, tök érdekes, nem? Egy érdekes nyitó illat. A szívillata az jázmin, és az alapillata az pedig pézsma és szantálfa. Szóval ebből is lehet érzékelni, hogy ez egy ilyen kicsit megnyugtatóbb, hát ez nem is annyira feltétlenül nőies illat, inkább egy unisex illatnak is lehet mondani, de aki szereti az olyan illatokat, hogy a bőröd csak jobb illat, ez valami olyasmi, tehát egy ilyen nagyon tiszta, egy nagyon friss, ezt most ráteszem a másik kezemre, ez nekem borzasztóan tetszik, megmondom őszintén. Ez sem egy erőteljes illat egyáltalán, szóval ez nem az a tipikus nőies illat, inkább egy ilyen, hát nem is tudom, tehát egy ilyen friss, tiszta illat, de nem feltétlenül szuper nőies, szóval nem egy púderes illat egyáltalán. Hú, nagyon finom. Nagyon-nagyon isteni, tényleg nekem ez borzasztóan tetszik, pedig ez nem az én hagyományos illatom, amit annyira szeretek. Egy nagyon picit emlékeztet az Yves Saint Laurentnek a jumpsuitjára, semmi köze hozzá, de mégis érzetében, én azért szerettem azt a parfümöt nagyon-nagyon, mert az is egy ilyen nagyon puha pézsmás illat, az sokkal pinkebb, sokkal csajosabb, de megvan ez a puhasága, egy ilyen körbeölelő puhasága, és ennek is ilyen illata van, nagyon-nagyon-nagyon finom, ez nekem nagyon ízlik, hát egy bánatom van megint csak, hogy nekem ez sem tart sokáig, sajnos pedig nagyon kívánnám, hogy sokáig tartson, de ez nagyon klassz alvós illat, itthonlevős illat, hétvégi elmenős illat, amikor csak úgy akarsz lenni, úgy saját magadba, úgy jól akarod érezni magad a saját természetes valódba, amikor smink se kell, csak egy ilyen kis pihepuha, otthoni kis melegítőbe, vagy egy lunch setbe vagy, és azt akarod, hogy jó illatod legyen. Ez körülbelül ilyen. De annak nagyon jó. A következő az az öröm árnyalata, Shade of Joy, és ez egy nagyon-nagyon érdekes illat, ez egy orientális, kicsit keleties illat, de és hülyének fogtok tartani, lehet, hogy ezt más nem is érzi, de én, amikor ezt megszagolom, ismeritek azt a belga csokit, ami ilyen kis csigácskák, meg ilyen kis fura herkentyűk formájában árulják, biztos tudjátok. Hát én nekem ez tök olyan illatú, pedig semmi csokoládé, semmi ilyesmi nincs benne.
De abszolút ezt adja. Hát ez nagyon-nagyon érdekes egyébként. Ebből is teszünk egy picit, most ez jön a csuklóra. Szóval ez mitől van, hogy én csokoládé illatot érzek már ott is, ahol nincsen csokoládé illat. Lehet, hogy azért, mert hogy ennek a nyitójegye az rózsabors. A szívjegye az rózsa és bazsarózsa, és az alapjegye az pedig vanília, szóval lehet, hogy valami ezek a jegyeknek a keveredése adja nekem ezt a belga csokoládé illatot, de hát nem tudom nem érezni. Minden esetre egy kicsit fűszeres, melegebb, édeskésebb illat, van benne egy kis krémesség, szóval egy egészen kellemes illat. Ebben a Discovery setben egyik illat sem egy Vaboom illat, érdemes ezt kipróbálgatni a teszterben, mert amikor a tesztert magamra fújtam, sokkal erőteljesebb volt. Itt ez egy ilyen semmiség, egyáltalán nem erős. Nekem van egy ilyen kis extra fújókám, amit szoktam használni, hogy ezeket a teszter parfümöket magamra fújjam. Azzal sem lesz túlságosan erőteljes. Egy kellemes illat, de ettől sem dobtam hanyat magam, megmondom őszintén, még ha belga csoki illata van, akkor sem. Minden esetre a vanília és ezek a rózsás illatoknak meg a rózsaborsnak a keveredése az alapvetően egy klassz kombináció lenne, tényleg egy picit ilyen keleties illat irányba megy el, de mégis a végeredmény, hát nekem annyira nem, őszintén. Tehát erre se tudom azt mondani, hogy úristen, eldobom az agyamat, fürödni akarok benne, mert nem. Egy kellemes illat, de nekem ez nem ad olyan sokat, hogy ezt megvásároljam nagy üvegben. Ne üzengessetek. Na, most kezdődik az üzengetés. Szóval nekem ez annyit nem ad, hogy ezt megvásároljam nagy üvegbe, sajnos. És az utolsó a felhőtlen boldogság árnyalata, talán ez a legjobb fordítás, Shade of Bliss, és ez egy gourmet illat akar lenni, hát akar lenni, mert hát nekem nem hozza teljesen ezt a gourmet illatot, vagy gourmand illatot. Szóval tényleg egyszerűen fantasztikus cuki az üveg, ezzel nem tudok betelni. Kár, hogy ami benne van, az egy kis hiányosságokat tartogat számomra. Na mindegy. Szóval ennek a fejjegye az kumquat, hogyha nem tudnátok, az egy citrusféle. Egy szívjegye az gardénia és narcisz, és az alapjegye az kakaó és pacsuli. Szóval ebből következtethetnél, hogy ez egy ilyen kakaós, finom, édességes illat, de nem, egyáltalán nem. Szóval amikor ezt kinyitod, ezt is rakok egy kicsit a kezemre, szóval amikor ezt először megszagolod, akkor abszolút a kumquatnak ezt a picit citrusosságát lehet érezni. A kumquat az nem annyira citrusos, mint a citrom vagy a narancs, hanem egy picit édesebb, és ez keveredik rögtön ezekkel a virágillatokkal. Tehát ez az, amit először megérzel. Én először egyáltalán nem is tehát amikor először kifújod a kezedre, nem is érzed a kakaót, az nincs ott sehol. Csak ez a narancsos, virágos, fehérvirágos, ilyen finom, nőies illat. És egy pár perc elteltével kezd ez a kakaó így felbukkanni a pacsulival együtt, ami ugye egy extra édességet ad ennek a parfümnek, de a kakaó az csak egy ilyen háttérszereplő, egy ilyen finoman megbújó kis jegy benne, és mindenhol szagolgatom kezemem az üvegbe, szóval egy ilyen nagyon krémes, nagyon nőies illat, egy picit talán még egy ilyen szappanos illata is van, annyira érezni ezt a tisztaságot, kellemes illat, egy nagyon gazdag illat, kifejezetten nőiesnek találom. Azt is nagyon érdekesnek találom, hogy a kakaó nem ennyire domináns, mert ugye általában a parfümök, amik kakaó jegyet tartalmaznak, azok általában egy ilyen gourmand parfümök, tehát egy ilyen ennivalóan édes parfümök, és ugye ebben nem ez a szerepe, úgyhogy ebből a szempontból mindenképpen egy érdekes illat, de
ettől sem vagyok annyira elájulva, hát nem tudom, mi van velem, de ezek annyira nem nyűgöztek le, és egyik sem tart olyan hosszan, mint ahogy én azt szeretném, egyik sem annyira erős, mint ahogy én szeretném, úgyhogy ha össze kellene foglalnom ezt a kollekciót, hát volt Zara már ennél jobb, volt már ennél jobb. És nem tudom, hogy ki az orr mögötte, ezt se a Zara oldalán, se a Fragrantica oldalán, sehol nem találtam feltüntetve, hogyha ti ki tudjátok nyomozni, akkor azt én megköszönöm, de nem tudom, hogy ki alkothatta ezeket a párfümöket, az biztos, hogy ennél már volt jobb kollekció is. Szagoljátok meg, kíváncsi vagyok a véleményetekre, én nekem nem volt egyáltalán lenyűgöző, örülök, hogy csak ilyen kis mintácskákba vettem meg, ez jó lesz így elfújogatni itthon, de akkora mély benyomást egyik sem tett rám sajnos, hát lehet, hogy most már lassan túl kritikus vagyok, ahogy a lánykám mondta, de hát engedtessék meg ez nekem, mert azért az Zaránál volt egy-két nagyon-nagyon klassz és nagyon olyan párfüm, amitre azt mondtam, hogy úristen, ennyi pénzért, hát ez borzasztóan megéri. Ez a kollekció, ez nem ilyen, legalábbis számomra, úgyhogy nekem ezek annyira nem jöttek be, őszintén mondva, de lehet, hogy másnak meg fog tetszeni, úgyhogy próbálgassátok ki, és írjátok meg a kommentben, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre. Ennyi lett volna ez a kis videócska, hogyha tetszett, akkor mindenképpen lájkoljátok, azt is írjátok meg, hogy szeretnétek-e még ilyen párfümös videókat, mert én imádom a párfümöket, tudjátok jól, de hát nem akarom fölöslegesen tépni a számat, hogyha titeket annyira nem érdekel, akkor fókuszáljunk inkább a divatra, nekem az is totál, oké, azt is imádom. Mindenképpen osszátok meg ezt a videót, hogyha úgy érzitek, hogy másnak is hasznos lehet, és ne felejtsetek el feliratkozni, a kis csengőcskét is nyomjátok meg, kérlek szépen, és így nem maradtok le a klassz új videókról sem. Köszönöm, hogy itt voltál velem, találkozunk legközelebb, sziasztok!